Ötödik alkalommal vehette át országgyűlési képviselői megbízó levelét Horváth István. A Fidesz-KDNP politikusa az április 3-ai választáson a Tolna megye egyes számú választókerületében leadott voksok 55,51%-át szerezte meg. Azt mondja, a következő 4 évben a legfontosabb célja az lesz, hogy folytatódjanak a fejlődések a térségben. És a következő időszakban is azért szeretnék dolgozni, hogy nem csak Magyarországon, hanem itt Szekszárd is térségében, a választókerületen mind a 17 településében az emberek úgy érezzék, hogy gondoskodnak. Horváth István kiemelte, a választókerületében az elmúlt 4 évben csak úthálózat fejlesztésre több mint 23 milliárd forint jutott. Emellett pedig számos fejlesztés történt a megyeszékhelyen, Tolnán és a falvakban is. Az oktatási intézmények, egészségügyi intézményeknek a felújításai minden településen megtörténtek. Szinte egyedül egy nagy kihívás van, ami a Szekszárdot és a megyeszékhelyt érinti. Következő ciklusban meg kell építeni az új szülészeti és nőgyászati blokkot, valamint Szekszárdnak egy új szakorvosi rendelő. Az országgyűlési képviselő a Szekszárdon épülő úszodáról szólva azt mondta, a beruházást átveszi az állam, így nem lesz akadálya, hogy a létesítmény a ciklusban megnyithasson.